igaz, akkor már. Farkas világban. Térdelj oda és bújj oda. Így? Igen, de ne olyan Steiner Kristófosan, hogy úgy izébe, úgy. Azaz, oké. Úgy. Jó, és akkor láttad, ezt csak azért csináltam, hogy megtiszteltetésnek érezd. Tehát ő így reagál. Szemét vagyok? Szemét egy kicsit. Nem baj. Ennyi vicc belefér. Nagyjából tudjuk, hogy melyik farkas hogy reagál, tudod? Nem megijeszteni akartalak, csak azt, hogy érezd, hogy azért legyenek benned egészséges gondolatok a tekintetben, hogy ők vadállatok. Én nem mernék ilyet csinálni egyébként. Ezt mindig látogatók csinálják. Igen. De biztatjuk őket. Nem, látod, hogy nem bánt, tehát ő csak jelzi neked, hogy... Tehát, hogyha most így átölelnék... Igen, az már azt jelenti, hogy te valamit akarsz tőle, valami támadásfélét. Aha. Ezért nem megyünk mi se oda, mert ha körbezárjuk őt, az támadás. Attól függetlenül, hogy 10 napos kortól szoptattuk őket. Ja, értem. Nagyon szép állatok.